Csepelen a munkáspárti sajtótájékoztatón kérdeztük Türmer Gyulát, a munkáspárt elnökét egy-két aktuális témáról. Elnök úr, nem csak itt Csepelen, de az országban másutt is folyik a jelképp politizálás. Tavasszal kezdődik a városközpont rekonstrukciója, Valasa gyarmaton közel 2 milliárd forint értékben, közölte Csak Gábor, fideszes alpolgármester kedden az MT-vel. Mi a véleménye erről a munkáspártnak? Balassa gyarmaton jó, hogy építenek egy új városközpontot. Ez kerül több mint 1 milliárdba, de eközben a városban a munkanélküliség több mint 20%-os. Egyre több ember él nyomorban, egyre több ember él nagyon szegényes körülmények között. Lehet, hogy ezt a pénzt, amit ma a városközpontok fejlesztésére fordítanak, az munkahelyek teremtésére, új vállalatok létrehozására kellene fordítani. Talán itt kellene kezdeni, aztán utána szépíteni a budapesti városközpont, a gyarmatit, meg a város és az ország összes többi részében. Tovább kell növelni az Oroszországba irányuló magyar élelmiszerexportot, közölte Forrt Sándor, a Parlament Mezőgazdasági Bizottságának fideszes elnöke tegnapi nap. A munkáspárt régóta bírálja a rendszerváltó pártokat, hogy feladták a keleti piacot. Elnök úr, mondaná erről néhány szót? A Fidesz felfedezte most a spanyol viaszt. 25 évvel ezelőtt Magyarország a mezőgazdasági termelésének javát a orosz piacokon értékesítette. Almát, hús, bort, gyakorlatilag mindent. Ez lehetővé tette, hogy a magyar mezőgazdaságnak a magyar piac mellett legyen egy stabil külső piaca is, és amikor ez megvolt, akkor nyugodtan exportálhattunk az akkori Európai Unió más országaiba. Utána kivonultak a szovjet-orosz piacról. Azt mondták, hogy Moszkva nem tetszik, Oroszország nem tetszik, a kommunisták nem tetszenek. A világ ettől nem állt meg. Az orosz piacokon a mi helyünket elfoglalták a németek, elfoglalták a franciák, a spanyolok, az olaszok, tehát az Európai Unió nagy mezőgazdasági hatalmai. Jó dolog, hogy most felismerik, hogy vissza kellene menni az orosz piacra. Ez két dolgot kellene csinálni. Kellene magyar mezőgazdasággal rendelkezni. Hát ki fogja a húst megtermelni? Ki fogja a bort megtermelni? Honnan veszük az almát? Az első dolog, hogy a magyar mezőgazdaságot helyreállítani, visszaszerezni és termelni. A második dolog, hogy Oroszországgal jóba kell lenni. Oroszországnak gesztusokat kell tenni, politikai kapcsolatokat kell fejleszteni, kulturális téren együtt kell velük működni. Ebben a évben emlékeznek meg a holokauszt 70. évfordulójáról. Létrehoztak egy nemzeti bizottságot, ami egy jó dolog. Meghívta külföldi nagyköveteket, meghívták az amerikait, az izraelit, és láss csodát, meghívták a németet. Én azt gondolom, hogy ha a magyarországi zsidóság valakinek köszönhet valamit a felszabadulásáért, az pontosan a Szovjetunió, az oroszok, azok a katonák, akik eloszták neki a szabadságot. Ennél nagyobb sértést alig ha lehetett volna elkövetni. Ráadásul 31-én, január 31-én a magyar miniszterelnök Moszkvába utazik. Ilyen háttérrel, ilyen hátizsákkal nem nagyon hiszem, hogy sok eredményt fog elérni. Kívánjuk, hogy Magyarország változtasson ezen a politikán, állítsa vissza a mezőgazdaságot, és intenzíven fejlesszük Oroszországgal a kapcsolatainkat. A KSH adatai szerint már alig 2,9 millió sertés maradt az egykori 12-13 millióból. Ez arra is kevés, hogy önellátók legyünk. Mit gondol a munkáspárt a magyar mezőgazdaságról, állattenyésztésről? A magyar mezőgazdaság az Európai Uniós tagságunk áldozata. Azért kellett a magyar mezőgazdaságot szétverni, az állattenyésztést leépíteni, a bortermelést megszüntetni, a cukorrépa termelést megszüntetni, hogy ne legyünk versenytársak se a németeknek, se a franciáknak, se a spanyoloknak. Ma itt állunk az Európai Unióban, és amikor a világ éhezik, amikor sok élelmiszerre lenne szükség, akkor mi nem tudunk szállítani. Magyarország már húsból sem önellátó. Tehát a magyar kolbászt, amit gyártunk, annak jelentős része nem magyar húsból készül. Pedig valaha azok voltunk, sőt exportra is jutott. 25 évvel ezelőtt Magyarországon volt 13-14 millió sertés. Ma pedig 3 milliónál is kevesebb van. Az ólakba, hogyha elmegy vidékre, nem látni sertéseket. Mi az oka? Túlságosan drága a takarmány, nem fejlődik a növénytermesztés, túlságosan drága mindaz, amit az ipar kibocsát, és azért drága, mert ezeket is külföldről hozzuk be. Vissza kell szerezni a magyar mezőgazdaságot, helyreállítani a magyar
állattenyésztés, sertéstenyésztést, a hústermelést. Hát mondhatnánk viccesen, hogy persze disznó van ebbe az országba, elég a baj az, hogy a disznók a parlamentben vannak. Köszönöm szépen!